Williams Televízió. Február 26-án tartották a soros testületülést Vasadon. Milyen pontokat ütöttek meg? Kettő napirendi pontunk volt. Első napirendi pontunk a szociális rendeletünknek az elfogadása. Ugye ennek előzménye, hogy a kormány módosította a szociális törvényt. Ehhez kellett olyan elemeket beleemelni, ami korábban nem volt. A testületülésünket megelőzően a Szociális Bizottság véleményezte a szociális rendeletünket, és elfogadásra javasolta a testületnek. Ezt ennek mondja szerint el is fogadta. Második napirendi pontunk volt a 2015 évi hivatalt érintő belső ellenőrzés. Itt megtárgyalta a testület és megjelölte azokat a célokat, célterületeket, ahol a belső ellenőrzést szeretnénk elvégeztetni, és szintén elfogadta a testület. Mikor lesz a következő soros ülés? Következő soros ülésünk az március 9-én, amikor a 2015 évi költségvetést fogjuk tárgyalni. E héten tárgyalt egyébként a pénzügyi bizottság a költségvetésünket, és szintén elfogadásra javasolja. Közelmúltban tartottak itt a nyagondoki fórumot. Mi volt ennek a lényege, illetve mennyien jöttek el? Külzeti lakosságot vártuk vendégként, hogy jelezzék azon problémákat, amik a hétköznap folyamán felmerülnek, és egy kicsit hatékonyabbá tudjuk tenni a tanyagondoki szolgálatot. Én úgy érzem, szép számmal jöttek is a külterületről, jelezték is azon problémákat, amiben a jövőben szeretnénk módosítani és javítani. Én szerintem egy nagy siker övezte ezt a rendezvényünket. Első ilyen fórumunk volt, ezt szeretnénk minden évben megismételni, és így napvilágra kerülnek azok a problémák, amik ugyan települési szinten nem jelent nagy problémát egy személynek, de viszont a külterületen élőknek bizony a mindennapjaihoz maximálisan hozzájárul. Melyek voltak ezek a problémák, ha lehet egy-kettőt kiemelni? Mint mindig napvilágra került most is egy visszatérő probléma, a külteleti gyermekeknek a tanintézménybe való szállítása. Tanyagondoki buszokkal szállítjuk be közel 40 gyermeket, ez jelentett problémát, ezen próbálunk a jövőben majd javítani, illetve problémát jelentett a megjelentetett sajtótermékünk, a Vasadi Hírmondónak a külterületen való terjesztése. Ez mindig probléma volt, mióta ezt terjesztjük, illetve kiadja az önkormányzat, ezen próbálnánk majd hatékonyan változtatni, hogy mindenki az eljusson a hírek ezen formában is. Február 1-től személyváltozás történt a jegyző személyében Vasadon. Igen, a képviselőtestület a jegyzői munkakörre pályázatot írt ki. Korábbi jegyzőrünk egészségi okok miatt nem tudta ellátni ezt a feladatot. A jegyzői pályázat, a jó pár pályázat érkezett, és dr. Kerékgyártó Ritát, Gyömrőváros korábbi aljegyzőjét választottuk jegyzőnek. Ő február 1-től teljesít szolgálatot. A területe az a Vasadi Közös Önkormányzati Hivatal, tehát Vasad község területe Bénye és Káva. Williams.